Rólad szól dicséretem a nagy gyülekezetben, teljesítem fogadalmaimat az istenfélők előtt. A föld határáig mindenkinek eszébe jut az Úr, és megtérnek hozzá, leborul előtte mindenféle nép. Kegyelem, békesség és irgalmasság adassék nékünk bőségesen, Krisztusnak, ami Urunknak megismerésében. Ővé a dicsőség és a hatalom most és az örökké valóságban. Amen. 89. Zsoltár első versét énekeljük, az Úrnak irgalmát örökké éneklem. Helyünkön ülve 206-os számú dicséretünket énekeljük, egek nagy királya, magasztalunk téged, az első 3 verset énekeljük el a dicséretből. Ami segítségünk, Isten tiszteletünk, megáldása, megszentelése jöjjön Istentől, aki Atya,
Fiú, Szent Lélek, teljes szent háromság, egy, örök, igaz Isten. Amen. Szeretett testvéreim, Isten igéjét olvasom a Zsoltárok könyvéből, a Zsoltárok könyvének 127. fejezetét, amely így szól. Zarándokének Salamoné. Ha az Úr nem építi a házat, hiába fáradoznak az építők. Ha az Úr nem őrzi a várost, hiába vigyáznak rá az őrök. Hiába keltek korán, és feküztök későn, fáradtsággal szerzett kenyeret esztek. De akit az Úr szeret, annak álmában is ad eleget. Bizony, az Úr ajándéka a gyermek, az anya mély gyümölcse jutalom. Mint a hős kezében a nyilak, olyanok a serdülő ifjak. Boldog az az ember, aki ilyenekkel tölti meg a tegzét, nem szégyenül meg, ha ellenségeivel van szóváltása a kapuban. Boldog mindenki, aki az Urat féli, és az ő útjain jár. Amen. Gyertek, emeljük szívünket az Úrhoz, fennállva imádkozzunk. Mennyei, édes atyánk, szerető, irgalmas Istenünk, köszönjük a mai vasárnapot. Köszönjük, hogy itt lehetünk nálad. Köszönjük, hogy lezárhatjuk az elmúlt hetet, annak minden történését, örömét is, nehézségét is. És erőt meríthetünk az előttünk álló hétre, feladatokra, megoldandó munkákra, dolgainkra. Köszönjük. Köszönjük, hogy te vagy itt velünk. És te végzed el, hogy nem hiába való fölkelnünk korán, s ide jöjjünk, nem hiába való itt töltenünk a délelőttöt, nem hiába való nálad lenni. Sőt, és kérünk is, erősíts meg ebben, hogy ez az egyetlen értelmes. Ami értelmet ad az egész életnek, a mindennapi munkának, az emberi kapcsolatoknak. Kérünk. Ezért igéddel és szent lelkéddel légy ma is velünk. Fölnőttekkel is, gyermekekkel is. Hadd gazdagodjunk a te ismeretedben, a te szeretetedben. Hadd növekedjünk hitben, elköteleződésben. Hadd legyünk készek gyümölcsöt teremni neked. Amen. Az ige hallgatására készülve a 224-es számú dicséretnek az első és a 6. versét fogjuk énekelni. 224-es számú dicséretnek az első verse így kezdődik. Íme jöttünk nagy örömben. A gyermekek most ez alatt, az ének alatt mennek ki a gyermekisten tiszteletre. Eszter néni lesz velük. Nektek áldott gyermekisten tiszteletet, mi pedig a 224-es dicséret első és 6. versét énekeljük. Szeretett testvérek, Szentírásból olvasom a mai napi új szövetségi ige szakaszunkat, Pál apostolnak a római gyülekezethez írott levele 7. fejezetének az első 6 versét, melyek így szólnak. Vagy nem veszitek tudomásul, testvéreim,
Pedig a törvényt ismerőkhöz szólok, hogy a törvény addig uralkodik az emberen, amíg él. Például a férjes asszony is, amíg él a férje, hozzá van kötve a törvény szerint, de ha meghal a férfi, akkor fel van mentve a törvény hatálya alól, amely a férjéhez kötötte. Amíg tehát él a férje, házasságtörőnek számít, ha más férfié lesz, de ha meghal a férje, megszabadul a törvényes kötöttségtől, és már nem házasságtörő, ha más férfié lesz. Ugyanígy ti is, testvéreim, meghaltatok a törvény számára a Krisztus teste által, ezért másé vagytok, azért, aki feltámadta halottak közül, hogy gyümölcsöt teremjünk Istennek. Mert amíg test szerint éltünk, a bűnök törvény által szított szenvedélyei hatottak tagjainkban, amelyek a halálnak termettek gyümölcsöt. Most azonban, miután meghaltunk annak a számára, ami fogva tartott minket, megszabadultunk a törvénytől, úgyhogy az új életben a lélek szerint szolgálunk, nem pedig az írás betűje szerint, mint a régiben. A 4. verset szeretném kiemelni, így szól: ugyanígy ti is, testvéreim, meghaltatok a törvény számára a Krisztus teste által, hogy mássé legyetek, azért, aki feltámadt a halottak közül, hogy gyümölcsöt teremjünk Istennek. Amen. Foglaljunk helyet. Mondanám, hogy a természetben ez milyen egyszerű. Van egy gyümölcsfám, és gyümölcsöt terem nekem, ugye? Csak jön egy sor ha. Tehát terem, ha az a fiatal fa majd végre termőre fordul. Terem, ha tavasszal a virágja el nem fagy, tehát valami gomabetegség, mondja, bármi el nem viszi. Terem, ha. És azért mégiscsak terem. Mert Isten azt a gyümölcsfát termésre programozta be. Úgy teremtette, úgy alkotta meg, hogy neki az a dolga. És mondhatni szinte magától terem, mert az a dolga, mert csinálja. Persze, mi el vagyunk egy kicsit kényeztetve, mert ahhoz vagyunk szokva, hogy minden gyümölcs extra méretű, hibátlan, mindenféle betegségtől, férektől mentes legyen, sőt, már érés idő előtt legalább 2 héttel vagy egy hónappal már éretten ott legyen az üzletek polcain, vagy akár egész évben mindig, mert mi most ezt úgy szeretnénk. A mai igénk a gyümölcs termésről beszél, mégpedig arról, hogy Isten törvényének valami fajta kényszeres, betű szerinti betartása helyett, mint egy feladatnak tűnik, ehelyett Jézus Krisztus kereszthalála és feltámadása által, amivel Krisztus kivásárolt minket a bűn és halál fogságából, tehát ehelyett ezáltal Isten szent lelke vezetésével éljünk gyümölcs termő életet Istennek. Ez egy jó hosszú körmondat volt, azt hiszem. Arról beszél ez az íge, hogy kényszeres parancs megtartás helyett hálából, mert hogy Krisztus engem kivásárolt, éljek Istennek, teremjek gyümölcsöt neki. Ma pedig ugye anyák napja van, és akkor kicsit ebbe az irányba is fogom vinni ezt a gondolatsort. Mi a gyümölcs ebben az esetben? Sokszor beszélgetünk hittanórán, felsős hittanosokkal erről. Mi az a gyümölcs, amit Isten vár tőlünk? Hát nem bírom kirobbantani őket abból, hogy betartani a 10 parancsolatot. Csak ez görcsös. Mert úgy is tudják, hogy nem fog menni. Már most nem megy. És túlórázhatnak rajta akármennyit, valahol, valamiben biztos, hogy elcsúsznak. Hát akkor be kell tartani. De miért? És ki tudja maradéktalanul? És nem kényszeres? Mit csináljak vele? Párcsoporton legutóbb
a szívesség fogalmáról beszélgettünk. Hogy nem kényszer, nem teher, hogy valami olyat adjak, tegyek a társamnak, a szövetséges társamnak, adott esetben férjemnek, feleségemnek, ami nekem már kerül valamibe, hogy megtegyem, és mégis nem teher, hanem, hogy szoktuk mondani, hogy szívest, örömest. Nagyon egyszerű példák. Ha én nem kávézom is, lefőzöm neki a kávét. Látom, talált. Vagy már paplan alatt vagyok, és mégis kimegyek, hozok neki egy pohár vizet az éjjeli szekrényére. És lehetne sorolni, most reggeltől estig így végigmondtam. Csak ennyi. Nem nagy dolgok, nem világrengető, nem kell lehozni egy csillagot az égről. Szívesség, egy kicsi kedvesség, egy kicsi törődés, egy kicsi jó tett, amiből érzi, hogy fontos nekem. Amiből érzi, hogy szeretem. Amit nem sóhajtva és nyögve, hogy már megint én kell csináljam, hanem örömmel. Erre hív Isten. Gyümölcsöt teremni neki. Kényszeres parancs megtartás helyett örömmel, és jön a nehéz szó, engedelmesnek lenni. Abban és annyiban, amennyiben tudok. Örömmel. Szíves örömest neki is, mint szövetséges társamnak. Hiszen Isten Krisztusban szövetséget kötött velünk. Gyümölcs, szolgálni a másikat szeretetben. Gyümölcs, szolgálni Istent szeretetben. Valljuk meg, hogy ezt meg kell tanulni. És pont így anyák napján beszélhetünk róla, hogy ahogyan egy édesanyja tanítja sok-sok mindenre az ő gyermekét, kicsikortól kezdve. Ezt így csináljuk, ezt így mondjuk, ez így van, ez így megy, mert szereti, és várja, hogy a gyereke megtanulja, és akár először csak akár másolja is, egészen addig, míg ez tudatossá lesz, és beépül az életébe, hogy mi ezt így csináljuk, és elérve odáig, mikor ez teljesen önkéntessé lesz, hogy még az első szó, amit kimond, mint egy másolva édesanyjának vagy édesapjának a szavát, még talán inkább nem tudatos, hanem gépies, vagy ilyen szimpla másolás egészen odáig. Amikor valami szívességgel meglep. Akár még kicsivel, akár majd egyszer hazaérve egy vacsorával. Mert megtanulta. Mert örömmel szolgál. Mert az, amit átadtam neki, amire megtanítottam, az benne van, és nem gépies, kényszeres engedelmességből, hanem jó szívvel örömest, szeretetből, hálából teszi, adja, végzi. Milyen gyümölcsöt vár tőlünk Isten? Mondhatni, egyszerű, hétköznapi engedelmességet. Mennyire egyszerű ez? Baráti körben beszélgettünk a héten egy jót, és beszélgettünk arról, hogy hát Isten parancsolatai sokszor nagyon egyszerűek és nagyon egyértelműek. Csak a mai élet nagyon kusza. Kezdve ott, hogy saját magamon kívül vajon hányan szeretnék még az időmet beosztani. Kezdve ott, vagy folytatva ott, hogy bármiről is, ha beszélünk, nem egy tényező, és nem egy dologtól függ valami, hanem ettől is, attól is, amattól is egy csomó minden szempont jön,
hogy valami hogy áll össze, hogy lesz kerekké, hogy lesz egészé. És néha bele is bonyolodunk. Ugye Jézus azt mondja, amikor ti beszéltek, a szavatok legyen az igen, igen, a nem pedig nem. És most hányszor érezzük, hogy hát igen, ez igen, de, vagy az nem, de, és tudunk még 2-3 dolgot hozzá mondani, hogy árnyaljuk, hogy pontosítsuk, mert nem csak simán igen, vagy simán nem, hanem. Hogy van akkor mégis? Ha az engedelmesség szót picit finomítjuk, és azt mondom, hogy szófogadás. És onnan kezdjük, hogy elfogadni, befogadni a szót, ahogy a gyermek befogadja a szülő szavát, és aztán teljesít, hogy szófogadó lesz, hogy én is befogadom, hallom és befogadom az én atyám szavát, hogy aztán azt teljesíthessem, mint befogadott szót. Mennyire hallom az én atyám, az én Istenem szavait. Mennyire vagyok kész arra, hogy eleget találkozzak e szóval, hogy eleget halljam ezt a szót. Istennek rengeteg ideje van arra, hogy velem beszéljen. Nekem mennyi időm van arra, nem csak, hogy vele beszéljek, hanem, hogy őt meghallgassam. Azért vagyunk itt Isten tiszteleten, igen. De azért tegyük oda mérlegre magunkat, az időbeosztásunkat, az igeolvasási szokásunkat. Mennyit olvasok a Szentírásból, akár naponta? Egy szakaszt? Vagy legalább egy verset? Vagy csak heti egyszer jut? Hogy van ez? Mennyit beszélhet velem Isten? Mennyi szót adhat nekem, hogy én abból valamennyit, amit éppen megértek, befogadjam, hogy az befogadott szó legyen, hogy én szófogadó lehessek iránta. Van istentisztelet, van bibliakör, van sok-sok lehetőség, és van egyéni csendesség, jó esetben esetleg családi is. Szavát befogadó, szófogadó gyermeke vagyok Istennek, mint ahogy egy kicsi gyermek édesanyjának szava befogadója. Úgy. Vagy csak módjával. Nagyon sokféle ilyen társadalmi kutatás, felmérés van, ami akár egyházi vonalon van, akár csak érint egyházi kérdéseket, és mindig izgalmas kérdés, hogy úgymond a társadalom, a nép vallásosságát vizsgálják. És az elmúlt időszakban, az elmúlt években jó néhány korosztályban folyamatosan nő azoknak a számaránya, akik úgymond a maguk módján járnak istentiszteletre, vallásosak, imádkoznak, olvasnak Bibliát, tehát csak a maguk módján van bármi nemű vallási kötődésük, kapcsolatuk, viselkedésük, gyakorlatuk, szóhasználatuk, bármi. Csak a maguk módján. Tessék nekem megmondani, az életben hány helyen állhatom meg a helyem csak úgy a magam módján. Ha a munkahelyen nem a munkaköri leírásom szerint végzem a munkámat, hanem csak úgy a magam módján. Ha az úton közlekedve nem a kressz szerint közlekedek, hanem csak úgy a magam módján. Nem kell soroljam tovább, értjük, miről beszélünk. És akkor még egy, hogy amikor, és mégis olvasom az ígét, és lennék befogadó,
Vajon mindenestül fogadom, vagy mazsolázok? Ez tetszik? Ez jó? Ez jöhet. Hát ez most nekem nem, ez nehéz, meg különben is. Meg ma már nem is úgy kell ezt érteni. És akkor azt nem. No. Tudok-e gyermeki természetességgel Isten igéjének befogadója lenni? Jézus beszél erről. Vinnék oda hozzá a kisgyermekeket. Péter meg a többi. Hát ne szórakozzatok már, itt a mester itt nagy felnőtt dolgokról beszél, magyaráz, Isten országa, örök élet, mit tudom én, mit akartok itt a gyerekekkel? Hát ez most nem a kicsiknek való, most menjetek a dolgotokra. Azt mondja Jézus, nem úgy van az. Engedjétek csak ide hozzám jönni a gyermekeket. Hát az ilyen gyermekeké az Isten országa. Hát ne okoskodjatok már itt ilyen magas szinten. És miért zárnátok ki pont a kicsinyeiteket? Ne vicceljetek már. És megáldja őket. Tudok-e, mint egy gyermek, aki mindenféle kérdés, kétség, bizonytalanság nélkül fogadja édesanyja szavát. Aki teljes bizalommal van édesanyja iránt. Tudok-e így fogadni szót Isten igéjéből? Gyümölcstermés Istennek, ez a szófogadás. Fogadom a szavát a szívembe, az elmémbe, és ezt úgy cselekszem, hogy ez nekem jó, hogy ez nekem öröm. Igen. Például vasárnap ezt föl kell kelni korán, pedig még lehetne nyújtózni egyet. Nem, fölkeltünk, fölöltöztünk, és itt vagyunk. Mert örömöm van benne. És lehet a reggeli igeolvasáshoz is legalább 5 perccel előbb kell kelni. Vagy este 5 perccel előbb elzárni a tévét, vagy becsukni a számítógépet, letenni, telefont, nem tudom micsodát, hogy még legyen elalvás, beájulás előtt. Legalább egy mondatot elolvasni. Legalább egyszer átgondolni a napomat. Legalább egy dolgot megköszönni. Ilyen egyszerű, és mégsem, mert van nagyon sok erő, ami szeretne engem ebből az egyszerű és jó ritmusból kibillenteni. Nagyon könnyű az embert egy jó ritmusból kibillenteni. A héten ezt fizikailag átéltem pontosan, de lelkileg is így van. És szeretnék mondani néhány olyan példát, amivel sűrűn találkozom. Jársz-e Isten tiszteletre? Tartozz-e gyülekezetbe? Hát régebben jártam. És mikor volt az a régebben? Hát gyerekkorom, amíg otthon laktam, még iskolás voltam. De hát elkerültem középiskolába, és hát akkor már. Vagy elköltöztem már otthonról, családot alapítottam, és akkor már. És már ki is billentem. Kérdezem, olvasol-e igét? Hát régebben olvastam, hát olyan érdekes történetek is vannak a Bibliában, igen, de most már nincsen rá időm. A munka mellett, a család mellett, meg annyi gondom van. Hát olyan problémákat kell megoldjak, hát ez szörnyű. Tartozol-e valahol gyülekezetbe, legalább névleg? Fizetsz egy házfenntartó járulékot? Hát édesanyám fizette, amíg éltem. De nem is tudom, hogy van ez, és mennyit kéne, és különben sincs pénzem. Annyi biztos nincs, meg az különben is sok. Miről van szó? Mindegy. Van egy akár jó irányú, akár rossz irányú történés, változás az életemben, és kibillent. Kibillent egy egyensúlyból, kibillent egy jó ritmusból. Ilyen egyszerű. És már nem vagyok szófogadó. És talán hálás sem. Mert hogy a szófogadásnak a belső alapja a hála. Hogy hálás vagyok. Hogy a gyermek akár tudattalanul is hálás az édesanyjának, aztán mikor fölnő és túl lesz az összes kamaszos lázadásán, akkor utána már szíve szerint lesz végre hálás. A hála.
a gyümölcstermés alapja, a hála a szófogadás alapja, a hála az, hogy megváltó Uramnak, Istenemnek a művét ismerem, magamra veszem, és onnan kezdve lesz örömös a szófogadás, az engedelmesség és a gyümölcstermés. És akkor eltörpülnek a kifogások, a nehézségek, az engedelmesség nehézségei is, mert a hála motivál belülről. Kérdem hát, ki lehet ilyen szófogadó, engedelmes gyermek? Isten számára is. És egyáltalán. Hát először is az, aki megszületik e világra. Másodszor pedig, aki nem csak e világra születik, hanem akit Jézus Krisztus újjászül. Pál ezért beszél így, hogy azt mondja, hogy azé vagytok, aki feltámadta a halálból, a Krisztusé. Ahogy a Heidelbergi KT hitvallásunk mondja, hogy nem az önmagamé vagyok, hanem az én megváltómnak a tulajdona. Aki az ő kereszthalálával minden bűnömért tökéletesen eleget tett, nem jut eszembe, hogy van az új fordításban, a konfirmandusok már jobban tudják biztos az új fordítás, aki értem fizetett. És nem csak fizetett, hanem fel is támadt a halálból. Azé vagyok, az ő tulajdona vagyok immár. És ő úgy vett meg engem, hogy nem csak piaci adok-kapok csere üzletképpen, hanem azt várja, hogy ebbe én lépjek bele önként és tudatosan. Eldöntve, hogy igen, én szeretnék az ő tulajdonában lenni. Tudom, hogy megvett, de ezt a megvásárlást ott érvényesítem, hogy oda adom magamat neki. Ez a megtérés. És a szívemen ő elvégzi az újjászületést, hogy új ember legyek. Olyan, aki már örömmel terem gyümölcsöt az ő Urának és Istenének. Fantasztikus. Persze ahhoz, hogy ez megtörténhessen a gyermekünkkel, ahhoz annak meg kell születni. Itt mondom el, jegyes beszélgetéseken nagyon sokszor ott akadunk el, hány gyermeket terveztek. És mikor olvassuk az igét, hogy sokasodjatok és szaporodjatok, és az ugye az azt jelenti, hogy legalább 3, mert onnan kezdve vagyunk egyel többen, sok. Persze közben mindent szeretnék Istentől, boldog életet, boldog házasságot, lakást, kocsit, nyaralást, minden kell. 3 gyerek, az sok. Pedig a család gazdagsága, amikor körbe ülhetünk már az asztalnál, nem csak a 4 oldalban. Mózes 4. könyvét kezdtük el olvasni a tegnapi napon az Ószövetségből. Hát ha valami nehéz olvasmány, akkor ez az. Ez a számbavétel, a népszámlálás könyve. Úgy kezdődik, Isten kiadja a parancsot, vegyetek számba mindenkit, írjatok össze mindenkit, 20 évestől fölfelé, minden férfit. És most nem tudom megmondani, hány oldalon, 20 oldalon keresztül névsorolvasás. Sokan azt mondják, hát ez roppant unalmas. Igen, az is lehet. Én egyébként szeretem. De ez az én extrám. De ezek mind megszülettek. Ezek mind világra jöhettek. És ő belük lett erős nép. Dávidi, salamoni királyság. Sőt, az a nemzet, ahova Isten odaadhatta az ő egyszülöttjét, hogy értünk megszülessen. Ilyen nagy tétje van a gyermekvállalásnak. Ilyen nagy gazdagsága van az anyaságnak. Az Úr ajándéka a gyermek, tudjuk, felolvastam az igében, ő tudja adni, vagy nem. De ma nagyon sok eszköz van a kezünkben, hogy ezt mi döntsük el. Szófogadás. Lássuk be,
hogy boldog, örömteli élet Krisztusban van. És ehhez benne kell élni. És ehhez őt a szívembe kell fogadjam, aki értem meghalt és föltámadt. És én ezért a váltságért lehetek neki hálás. Mert nem nekem kell elszámolnom Isten előtt a bűneimmel, az elrontott dolgaimmal, mert ő megfizetett. És nem a sírig, a halálig számolok, mérek, tervezek, hanem kinyílt a távlat az örök életre. És te magad tudod. A te gyermekednek az a jó, ha ő szófogadó, engedelmes és hálás életet él. Hát akkor magadnak is az a jó, ha te Isten iránt szófogadó, engedelmes és hálás életet élsz. Mert ebben van áldás a számodra. Így lesz gyümölcsöző, azaz gazdag az életed mindenkor. Ehhez Istennél, Krisztusban minden készen van. Légy hát termővé. Vagy ha az vagy, folytasd. Érjenek szebbnél szebb, gazdagodnál gazdagabb gyümölcseid. És a jutalmad már itt megáldott élet. Mondom más szóval, szent élet. Ahogyan a szent, bibliai értelemben azt jelenti, hogy Isten tulajdona. Isten számára kiválasztott, Isten számára félretett, Isten szolgálatára alkalmassá lett, Istenhez tartozó, az övé. Olyan élet, amely el nem vehető, amelyben minden rosszból is jót hoz ki az Úr. Bármi történjen is, abból győzelem lesz, abból ő gyümölcsöt érlel. És majd ennek az életnek a végén Krisztusban az örök élet. Ott a mennyei Isten tiszteleten, az Isten trónusa előtt. Erre hív meg ma. Erre hatalmaz föl ma. Ezzel ajándékoz meg ma. Ti már azé vagytok, aki meghalt, értetek, aki föltámadt a halálból. Krisztusé. Azért, hogy gyümölcsöt teremjetek Istennek. Amen. A megkezdett 206-os számú dicséretnek a 4. versét énekeljük feleletképpen. 206-os dicséretünk 4. verse így kezdődik. Halleluját zengve, magasztalva áldjad Krisztus által jó atyádat. Gyertek, fennállva imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, nagyon szépen köszönjük neked a te szavaidat. Köszönjük, hogy gyümölcstermő életre hívsz, és hogy ezt te már mindent elkészítettél. És hogy igenis látunk a tieid, a te tulajdonod, és hogy ebben nekünk örömünk és boldogságunk van. És hogy téged így szolgálni öröm és ünnep. Köszönjük szépen. Köszönjük mindazt, amit már termett eddig az életünk, akár csak egyetlen jó szó, bizonságtétel, vagy bármi jó tett, köszönjük szépen. És köszönjük, hogy ezen az úton vezetsz minket, és így áldasz meg minket, személyesen is, családonként is, és gyülekezeti közösségünkben, és egész Anyaszent Egyházunkban. Köszönjük. Áld meg életünket, mindennapjainkat, munkánkat, hadd érezzük, velünk vagy, akkor is, mikor valami nehéz. Hadd érezzük, hogy akkor is velünk vagy. Ha valami fáj, ha betegséggel, gyászsal, halállal, halálfélelemmel kínlódnánk is, emberi kapcsolati válságokkal, vagy akár anyagi nehézséggel, hadd érezzük, akkor is velünk vagy. Mert te mind nagyobb vagy ennél, és mind jól ismered mindezt.
Úr Jézus Krisztus, légy így velünk az előttünk álló napokban, hetekben. Külön kérünk most majd az érettségizőkért. Könyörülj rajtuk, mind amit megtanultak, jusson az eszükbe. De kérünk azokért, akik bármely terhet hordoznak, bármely feladatot kell megoldjanak, bárhol bölcsen kell szóljanak közülünk. Te add a szót, az értelmet, mindazt, amire szükségünk van szüntelen. És hozzád jövünk esőért. Mindenhol nagyon szárazak a földjeink, a kertjeink. Irgalmaz kérünk. Tudjuk, hogy sok mindent elrontottunk ebben a dologban is, de te hatalmas és győzelmes vagy. Könyörülj rajtunk, kérünk. És te tudod, mennyi vita és feszültség van az egyházunkban is, és a társadalmunkban is. Te könyörülj mindannyiunkon, hogy bármiről, bárhol beszélünk is, békességes szívvel és indulattal tudjuk azt tenni. Köszönjük, hogy meghallgattál. Anyák napja van ma. Köszönjük édesanyánkat, nagyanyáinkat, mindnyájukat. Köszönjük az ő drága életüket, az ő értünk való szent szolgálatukat, küzdelmeiket, könnyeiket, imáikat. És kérünk, hadd lehessünk hálás gyermekek mindenkor. Amen. Egy percnyi csendességben a szívünkön levő imádságot mondjuk el mindnyájan egy halk orgonaszó kíséretében. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Isten békessége, mely minden értelmet felülhalad, őrizze meg szívünket és gondolatainkat az Úr Jézus Krisztusban most és mindenkor. Amen. Foglaljunk helyet és hallgassuk meg a hirdetéseket. Elsőképpen hirdetem az adakozást, Isten igéje mondja a 4. Zsoltárban, igaz áldozattal áldozatok és bízatok az Úrban. Köszönjük a perselyben, vagy akár a terminálon elhelyezett adományokat, idei, évi, eddigi fenntartó járulékokat és minden nemű hozzájárulást, adakozást gyülekezetünk életéhez. Múlt vasárnap volt ugye az egyházmegyei szószék csere, Németh Judit lelkipásztor asszony volt közöttünk, köszönöm szépen, hogy szeretettel fogadtátok, fogadtuk, engem magamat is szeretettel fogadtak. Salgótarjánba, igen,
Bocsánat, mindig Simontornyát akarok mondani, mert Tolna megyében az volt, ilyen sebetűs város, és odáig kell pörgessem a Winchestert, hogy Salgótarján, vagyis visszafele. Alkalmainkat hirdetem, most Isten tisztelet után szokás szerint konfirmációs felkészítések lesznek az irodában is, meg a teremben is, beszélgetünk, készülünk a konfirmációra. Jövő vasárnap is szokás szerint istentisztelet és gyermek istentisztelet, illetve jövő vasárnap, május 10-én az Egyház megyei körzeti kiskör presbiteri továbbképzés napja lesz délután Nagymaroson, és a téma az evés lesz, az étkezés. Ugye sok szempontból izgalmas ma, mert szinte, hogy mondjam, végletek között van az, hogy mit eszünk, mit nem, mit ehetünk, mit nem, ki az, aki miért, mit, stb. Mi, hogy működik. Az előadónk Koncz Hunor Kosdi lelkipásztor úr lesz. Ő, most emlékszem, tavaly vagy 2 éve volt itt, amikor a szószékcsere volt. Egy kis alacsony, és mindenkiben jó emlék maradt. Úgyhogy biztatok mindenkit, nem csak presbitereket, bárki jöhet, csak kérem szóljunk, hogy tudjak jelezni, mert ugye 3 órakor kezdődik az előadás, aztán beszélgetés, és utána szeretett vendégség, terülj asztalkám. És ugye itt van a szomszédunkban Nagymaroson, tehát gyakorlatilag Sicsúgy átérünk, csak kérem jelentkezzünk. Családi napunk június 7-én lesz, ugye azt beszéltük, hogy egyben itt megemlékezünk Trianonról, megkoszorozzuk a tanító úrnak az emléktábláját kinn a gyülekezeti teremnek a falán, lesz egy kicsi műsor a színpadon, és utána együtt ebédelünk itt a templom udvarban, tehát úgy számoljunk június 7-én, hogy az Isten tisztelet is egy icipicit hosszabb lesz, és utána sem hazaszaladunk, hanem délben együtt asztalhoz ülünk, 2 üsben fog főni mindenféle finomság, illetőleg azt kérjük, hogy aki szívesen hozzájárul, majd lesz egy ív, hogy mivel lehet esetleg hozzájárulni. Egyrészt anyagilag is, de akár kávé, üdítő, sütemény, és töltsük együtt így ezt a napot, délelőttöt, ameddig csak tudjuk és lehet. Ez június 7, tehát a Trianont követő első vasárnap. Családi táborunk július 3-4-5 péntek, szombat, vasárnap, Balaton, Füreden, a református üdülőben. Ez egy gyakorlatilag a Jókai villa szomszédságában egy csodálatos villa felújítva. Szeretettel látunk mindenkit. Most pedig visszaértek a gyermekek a gyermekisten tiszteletről, és készítettek édesanyjuknak valamit, ugye? Jól tudom? Akkor először is kérem szépen, hogy adjátok át anyukátoknak, amit csináltatok. Jól? Hamar. Úgy van. Puszi is, persze, az is oda jár. Így van. És akkor kérlek benneteket, gyerekek, hogy jöjjetek csak ide előre gyorsan hozzám, és anyukátoknak gyorsan vigyetek, vagy ha itt van nagymama is, gyorsan vigyetek egy szál virágot. Nem kapott még. Kérlek. Még ott a másik oldalon is látom.
Julcsika, édesanyád. Most kérdez, minden édesanyád van a kapatírába? Anikó? Nem látom, jó, rendben. Jó. Akkor szeretettel minden édesanyának Isten áldását kívánom az életükre, és éljenek ebben a csodában és megajándékozottságban a gyermekeik, akár unokáik vannak. Adjon Isten sokat-sokat mindegyikből. Akárhány gyermeket megkeresztelünk, bármennyit győzünk keresztvízzel, ezzel nincs probléma, hiszen mi csak tiszta vízzel keresztelünk, még csak nem is valami extrasággal. Szülessenek gyermekeink, és legyen sok-sok boldog, kiteljesedő életű édesanyja. Köszönöm. Isten tiszteletünk befejezéseképpen a 802-es számú dicséretet fogjuk énekelni a himnusz előtt. Örvendjetek, mert Isten úgy szeret. Fennállva a himnusz éneklésével zárjuk Isten tiszteletünket. Yeah.
Ti már azért vagytok, aki föltámadt, értetek, hogy gyümölcsöt termeljetek Istennek. Áldott szép vasárnapot, megáldott jövő hetet mindnyájunknak. Isten velünk viszontlátásra!